látom, megvett valaki. Most vagyok bekapcsolva. Én vagyok az. A robotkutya. Hát azt nem tudom, hogy hol vagyok, meg hogy ki a gazdám. De azt tudom, hogy én bennem minden van. Zsebek. És ezt nézzétek. Hegyző. Leesett az arcom. Valaki segítene? Leesett a pofám. Ezt nem hiszem el. Ki segítene nekem? Valaki segítsen, mindent neki mondjak. Ezt nem hiszem el. Nem már. Hallottam valamit. Mit hallok? Arról jön a hang. Az fáj. Jöjjünk, de bárki is van itt. Valaki? Egy vonalzó? Komolyan? Én vagyok a vonalzó. Jól van, rakj össze. Mindjárt is összeraklak. Köszönöm, vonalzó. Szívesen. Hello. Szia!